Milyen volt? Csak az első döbbent arckifejezést kérem. Nagyon köszönöm még egyszer, nagyon köszönöm. Alikám. De milyen érdekes, mi? De gyönyörű figura ezek a saktáblaszerű dolgok. Tényleg olyan, mint a nem New World, de mint a Go Girls-be. Na most az arckifejezés döbbent, néma. Az arckifejezés nagyon durva. Ezt le kéne bogozni róla. Kicsit ez nagy. Fiú, a fülem az bedugult ezerrel, úgyhogy olyan gondom van. Állati. Volt egy pont, amikor így csináltam, akkor féltem ám. Igen? Igen, az ott már nagyon magas volt. Durva. Zoli! Na, hogy tetszett? Mikor fog kidugulni a füle? De semmi puppent nem volt. Szuper, nagyon. Se ilyen. Nem, hála Istennek. Fiú, köszönöm. Hát mert nem akarjuk megijeszteni. Ja. De azért kiszállni nem mostába fogok. Ugye, hogy jó levezetés? Vezetni se akart. Nem akartál vezetni? Vezessek, dehogy vezetek, így kapaszkodtam, mit mertem elengedni. Ja, azért olyan lila cső, most már látom, jó? Mert fognom kellett a sapit, mert jaj, remek kezem, lábam, de nagyon jó. Jaj, nagyon. Nagyon szépen. Ná, megérte. Jó, köszönöm szépen, hogy mondtam, hogy engem nagyon kössenek ide.